Szolgálati közlemény, hogy jelentkezzen az Ördögkerék táncegyüttes, ugyanis még semmilyen életjelet nem mutattak, úgyhogy ha vannak ismerősök vagy hallanak minket, akkor kérjük az Ördögkereket, hogy keressenek meg minket itt a színpad mögött. Most pedig Novák Renátó következik, akinek eredeti sorszáma a 22-es, Dunaújvárosból érkezett, a Rudas Közgazdasági Szakközépiskolából és kollégiumból. Kalotaszegi legényes láthatunk tőle, egy páros táncot. Igen, kalotaszegi legényes láthatunk tőle, felkészítő tanára pedig Cuppon Péter. Felkészül a Tóparti Trió és az Újvárosi Legények. Most pedig jön Novák Renátó. A